1-es számú választókerület, Határút, Üllői út és a Köki által határolt terület, Fekete Márk. Márknak alig néhány napja született meg a kislánya. Sok szeretettel gratulálok. Sportos apuka, aki sportszerű Kispestet szeretne. Hajrá! 2-es számú választókerület, Kossuth tér és környéke, dr. Lélfai Koppány. Több önkormányzati ciklus tapasztalatot tette megfontoltá és problémaközpontúvá. Koppány a konszenzus embere. Ha vitatkozni akarunk, ne őt keressük. Ha viszont egy problémát akarunk megoldani, akkor igen. 3-as számú választókerület, Felső-Kispest, Kossuth térhez közelebb eső része, dr. Eszényi József. Mit ér a fiatalos hév a tisztességben megélt évtizedek tapasztalata nélkül? Jóska bátyám bölcs és örök ifjú. Ki lehetne más a körzet képviselője, hanem ő? 4-es számú választókerület, Felső-Kispest, Lőrinchez közelebb eső része, Vidra Zoltán. A küzdősport kispesti mestere Zoltán. Felesége és 3 lánya mindig biztonságban érzi magát mellette. A biztonságos Kispestnek is szüksége van rá. 5-ös számú választókerület, Templom tér és környéke, Dódigy Gabriella. Szívvel lélekkel egy jó ügy mellé állni, ez Gabi. Lelkesedésből dolgozni éjt-nappal átéve azért, hogy mások terhein enyhítsünk, ez is ő. Nélküle pont a lényeg hiányozna csapatunkból és otthonunkból, Kispestből. 6-os számú választókerület, Öreg-Kispest egy része, valamint a Hunyadi mozi és környéke, Tóthné Szabó Éva. Civil kurázsi nélkül nincs Kispest. Éva rangra és pozícióra fittyet hányva küzd a kispesti emberek érdekeiért. Egy szempont vezérli, semmi sem történhet az itt élők akarata ellenére. Ő a nagybetűs képviselő. 7-es számú választókerület, Zrínyi utcai lakótelep és környéke, Molnár András. A nagy család, akkor András. Apa és nagypapa, férj és családfenntartó. Hogyan lehet ezt bírni? Ő tudja a választ, minden korosztályt hitelesen fog képviselni. 8-as számú választókerület, Vekerletelep, Határúthoz közelebb eső része, Ékes Gábor. Egy igazi lokálpatrióta. Már a nagyszülei is Kispest közéletének alakítói voltak. Hagyomány, tapasztalat és lendület. Ez így együtt Gábor. 9-es számú választókerület, Vekerletelep, M5-öshöz közel eső része, Lazányi Ferenc. Feri mindig mindenkinek segít. Így van ez családjában, barátaival és az általa képviselt kispesti emberekkel is. Jó szívvel hagyatkozhatunk rá. Én rászavazok, és nem csak azért, mert az ő körzetében lakom. 10-es számú választókerület, Öreg-Kispest, Vekerletelephez közelebb eső része, Szaturi Kolos. Kevés olyan ember van, aki meghallgatja a másikat. Kolos soha nem nézi az óráját. Mindenkire van ideje, mert ő a meghallgatás embere. 11-es számú választókerület, Öreg-Kispest, Kertvároshoz közelebb eső része, Marsalné, Kovács Judit. Jutka kiváló építész, aki tudja, hogy mindent az alapoknál kell kezdeni. Precíz, pontos, mind hivatásában, mind pedig emberi kapcsolataiban. Építsük fel vele együtt az élhető, biztonságos Kispestet. 12-es számú választókerület, Kispest Kertváros, a Méta utca és környéke, Mihály András. Egy igazi mesterember, aki utána jár a legapróbb dolgoknak is. Nem véletlenül választották meg Andrást, már eddig is oly sokszor képviselővé az ott élők. Tegyük meg ezt ismét.